Élt egyszer egy nagyon szegény cigány, olyan szegény volt, hogy alig volt mit ennie. Volt neki 9 gyereke, meg egy beteges sovány felesége. Igen nehezen éltek, a gyerekek az éhségtől már lármázni sem tudtak. Egyik nap a cigány kapott a faluban kukoricalisztet, és elhatározta, hogy kását főz belőle. Alágyújtott a lábosnak, és főzte a kását. Meglátta, hogy a földesúr jön feléje parádés hintón. Gondolt egyet a cigány. Ez a földesúr igen gazdag, mindene megvan neki, pedig nem is dolgozik. Nekem meg semmim sincs. Hogy lehetne becsapni? Lekapta a tűzről a fortyogó fazekat, és arrébb vitte a homokba. Éppen akkor ért oda a földesúr. Látja, hogy a cigány a fazék fölött guggol és keveri a kását. A földesúr csodálkozott, hogy nincs tűz a fazék alatt, mégis fő az étel. Mit csinálsz, te cigány? Mit csinálnék? Kását főzök. Hát az meg hogy lehet? Nem látom a tüzet. Hát már pedig ez tűz nélkül fő, ez olyan fazék, amiben mindent meg lehet főzni tűz nélkül. A földesúr gondolkodóba esett, jó lenne megvenni ezt a fazekot, bárhol lehet főzni benne. Te cigány, add el nekem ezt a fazekat. Nem lehet, uram, magamnak is kell, meg aztán nagy az ára. Te azzal ne törődj, van pénzem, elég. De ez a fakanál is jár hozzá, azzal együtt adom. Jól van, de mondd meg az árát. 100 arany az ára, uram. Megadom, te majd csinálsz magadnak másikat. A földesúr leszámolta a 100 aranyat a cigány markába, a fazekat felkapta és elhajtott. A cigány is gyorsan felpakolta a kocsira a gyerekeit, a feleségét, és siettek elhagyni azt a táborhelyet. Tudta, ha az uraság észreveszi a csalást, mérges lesz, és akkor jaj nekik. Nem jutott messzire, utolérte az uraság. A cigány nagy bajban volt. Gondolt egyet, gyorsan kezébe vette az ostort, és odasúgott a feleségének valamit. Az asszony erre jajgatni kezdett. Kiabált, ahogy csak tudott. A cigány meg úgy tett, mintha verte volna a feleségét. Az asszony fetrengett a földön, a cigány meg csak verte. Na, te cigány, most bezáratlak, mert becsaptál. Hiába tettem a fazekat a homokra. Hiába öntöttem bele vizet. Hiába kavargattam a fakanállal. A víz nem forrt fel. Olyan hideg maradt, amilyen volt. Add vissza a pénzem, mert megjárod. Drága nagyságos uram, hát a varázsigét mondtad-e a fazéknak? Azt bizony nem mondtam. Hát akkor megvan a baj. A varázsige nélkül nem forr a víz. Közben a cigány tovább verte a feleségét. A földesúr nézte egy darabig, aztán megszólalt. Mondd, te cigány, miért vered a feleséged? A feleségem nem fogad szót, s ezzel a csoda ostorral tanítom rendre. A te ostorod csoda ostor? Itt a pénzt fogd, de aztán a varázsszót is mondd meg, most nem csapsz be. A cigány néhány cigány szót súgott az úr fülébe, és ezzel a földesúr elhajtott megint. Mikor hazaért, elővette az ostort, és verni kezdte a feleségét. Közben a varázsszavakat kiáltozta. Az ostor csak pattogott az asszony kövér hátán, mert az úr úgy verte, ahogy csak bírta. Szegény asszony hiába ordított, jajgatott, csak ütötte, verte. Ne félj, asszony, ha abba hagyom a verést, mindjárt nem lesz semmi bajod. De a földesúr felesége a földön maradt fekve, nem bírt felkelni. A földesúr nagyon mérges lett. Elindult felkeresni a cigányt, és megfogadta, ha megtalálja, agyonüti. A
cigány ez alatt a 200 aranyból új kocsit, sátort, lovakat vett. Jól élt a családjával, ettek, ittak. A földes úr meg csak kereste, kutatta a cigányt. A második évben rátalált. Éppen tél volt. A hó térdig ért, a szél süvített. A cigány látja, hogy jön a földes úr. Rátalált. Gondolt gyorsan egy nagyot, és ledobálta magáról a ruháit. Ott állt pucéran a nagy hóban, majd az ingét a kezébe vette, és kiabálni kezdett. Jaj, de nagyon melegen van, mindjárt megsülök ebben a nagy melegben. Na cigány, most megvagy. Végre megtaláltalak, többet nem csapsz be. Uram, várj egy kicsit, ha már meg kell halnom, legalább utoljára hadd izzadjam ki magam. Aztán nem bánom, mi lesz. Hű, de melegen van, hű, de nagyon melegen van, hű, micsoda nagy meleg van, végre jól kiizzadom magam. Futkosott tovább nagy ugrálások közepette a hóban, és az ingét lobogtatta. A földes úr előbb dühös volt, aztán csodálkozott. Hát olyan hideg van, hogy még ebben a medvebundában is fázom. Ez a cigány meg meztelen ugrál egy inggel a kezében, és nem fázik. Hogy lehet ez? Mi van, cigány? Neked meleged van? Én meg majd megfagyok ebben a nagy hidegben? Itt a kezemben a varázsing. Ettől van ilyen nagy melegem. Jöhet a hó, jöhet a fagy. Ha ezt az inget felveszem, megsülök a melegben. Még így is olyan melegem van, hogy mindjárt elolvadok. Ide figyelj, te cigány, add el nekem ezt az inget, megveszem. Mert közben azt gondolta a földes úr, hogy minek a cigánynak ilyen értékes ing. Neki meg nem kell nehéz bundát hordani, egy szál ingben sétálhat télen is az utcán. Hadd csodálkozzanak a népek. Nem adom el az inget, kell nekem is, szabódott a cigány. Adok érte 100 aranyat, ide az inget. A cigány átvette az zacskó aranyat, odaadta az inget az uraságnak, és beszaladt a sátorba, mert már nagyon fázott. Az uraság gyorsan kocsiba szállt, és meg sem állt hazáig. Dicsekedve mondta a szolgáinak. Látjátok ezt a csoda inget? Én most meztelenre vetkőzöm, és csak ezt az inget veszem fel. Ide figyeljetek, szolgák! És ezzel az uraság ledobálta magáról a bundát, a meleg ruháit, és felvette a cigánytól kapott inget. Ott állt a nép előtt egy szál ingben. Aztán elkezdett a nagy hóban szaladgálni. Jaj, de melegen van! Jaj, de melegen van! Az emberek csak nézték a hóban ugráló embert, előbb csodálkoztak, majd mulatni kezdtek. A földes úr meg csak ugrált, mert nagyon hideg volt. Tudta, hogy a cigány megint rászedte, de szégyelte a szolgái előtt. Addig ugrált a hóban, amíg teljesen kimerült, és elesett a nagy fáradtságtól. Senki sem segített neki, a szolgák otthagyták urukat, aki megfagyott a hóban. A cigány meg kis házikót vett magának a pénzen, és ott élt urasan a családjával, amíg meg nem